side. 14 bridges lighting up for you here tonight. Oh, Budapest is cheering. You ready for the fight? You're not alone, a million people watching. Keep going, just keep going. Nothing can stop you now. Can't stop you now. We are the water. We rise high. Together we are stronger, and the limit is the sky. We are the water. We rise high. Together we are stronger, and the limit is the sky. When you feel like giving up. 2015-ben alakítottunk egyesületünket, 10 évvel ezelőtt 2 gyermek miatt. Azért hoztuk létre az egyesületünket, hogy a úszó és úszni akaró gyerekek olyan körülmények között tudjanak úszni, amit az úszássport megérdemel. Gyerekek elkezdtek egyre jobban részt venni az úszás sportban, és jöttek hozzánk először 10-15 gyerekkel, aztán utána, amikor Nikit vissza tudtuk csalni egyesületen köz, mint edzőt, utána ez a gyermek létszám fokozatosan nőtt és rohamosan nőtt, most jelenleg 140 gyerek van az egyesületünkben. Az úszás oktatásban nagyon-nagyon sok korosztállyal dolgozunk, a legkisebbjeink a 3-3,5 éves gyerkőcök, az oktatásaink nagyjából olyan 12-13 éves korig húzódnak, de az oktatás mellett az Egyesület elég széles skálán dolgozik, vannak hobbiúszó csoportjaink, amatőr és profi versenyző csoportjaink is. A lehetőségeink a körülményekhez képest úgy gondolom, hogy nem rosszak. A medencéket nagyjából igény szerint tudjuk használni, bár tény és valós, hogy a hosszú távú szakmai munka miatt szükségünk lenne megfelelő szárazföldi edzésekhez is helyszínre, ennek a biztosítására sajnos még eddig nem volt lehetőség. Bár az Egyesületnek nagyon-nagyon sok versenyúszó gyermeke van, nem csak és kizárólag a versenyeztetés a prioritás az Egyesületnél, a legnagyobb merítési lehetőségünk az úszásoktatásokból van, általában az 5 és 7 éves kor között hozzánk kerülő gyerkőcök esetében tudunk hosszabb távon versenyzőkben gondolkozni. Addig, amíg a 3 úszás nem, az alapúszás nem nincs megtanítva, addig ugye ez szóba sem kerülhet. Majd miután a gyerkőcök teljesítették a versenyzéshez szükséges szakmai alapkövetelményi vizsgákat, utána szoktunk választási lehetőséget ajánlani azoknak a gyermekeknek, akikben látjuk a fantáziát, hogy van-e kedvük esetlegesen kipróbálni a versenysportot. A versenyeztetés nagyon széles skálán mozog, vannak kisebb helyi, körzeti amatőrúszóversenyek, illetőleg az igazolt versenyzőkkel már regionális és országos versenyeken is részt veszünk. Az elmúlt 10 év bővelkedett eredményekben, ebből nem kevés meglepetésként ért sokszor még minket is. Egy eredményt nem tudnék kiemelni, amire úgy a legbüszkébb vagyok. Nagyon-nagyon sok olyan eredményünk van, ami mögött rengeteg munka van. Legyen az akár egy országos bajnoki döntő, egy OB-érem, vagy akár egy magyar bajnoki cím. Jelen pillanatban az Egyesületünknek 6 jövőbajnokai válogatott úszója van, de az elmúlt 10 évben 12 gyermek került ki a kezeink közül, aki jövőbajnokai válogatott lett. Az eredmények tükrében, amit azért mindenképpen konkrétan kiemelnék, az Gadányi Hédi 200 háton 2-szeres magyar bajnoki címe, illetőleg megemlíteném, hogy itt az elmúlt évek során rendre minden országos bajnokságon döntős váltóink voltak. Több esetben is csak tizedekkel, századokkal csúsztunk le a dobogóról, és végeztünk a 4. helyen. De ezek csak eredmények. Emellett még nagyon-nagyon sok olyan dolog van, amit kiemelnék, és eredmény, és pozitív eredmény. Ilyen például az, hogy mosolyogva járnak hozzánk úszni a gyerekek, élvezik, amit csinálnak, jó közegben vannak, egészséges légkörben töltik az idejüket, nem otthon mondjuk a telefont nyomkodva. Kifejezetten büszke vagyok arra, hogy a szakmai gárdánk nagyon jó, minden úszásoktatónk, úszóedzőnk a szakmájának a nagyon-nagyon magas színvonalán áll. Az Egyesület életében a nyár a leghúzósabb időszak, még véget sem ér az iskola, és már elkezdődnek a táboraink.
A versenyzőinket az iskola utolsó 2 tanítási hetéről ki szoktuk kérni, azért, hogy normálisan és megfelelő körülmények között tudjanak felkészülni a korosztályos országos bajnokságokra, amiből idén nyáron 4-et is rendeznek. Az edzőtáborokat nagyon sok helyszínen meg tudtuk tartani, és nagyon sok új élménnyel bővültek a gyerekek, illetve tudással. Közöttük volt Kaposvár, Sukoró, Dunavarsány, és amire nagyon büszkék vagyunk, hogy egy pályázattal el tudtuk nyerni azt, hogy 6 gyermeket és az edzőt 1 hónapra Amerikába, San Franciscóba ki tudtuk küldeni, úgymond edzőtáborba. Nagyon nagy élményekkel és nagyon nagy tudással jöttek haza onnan a gyerekek. Az országos bajnokságok sorát a legkisebbek nyitották, a delfin korosztályú versenyzőink, ők a 2016-17-ben született fiúk és a lányok. Ezen a versenyen 3 gyermekünk indult, és nagyon nagy büszkeséggel tölt el, hogy mind a 3-an, Béres Anna, Rózsa Regina és Juhász Maja is érmekkel térhettek haza erről a versenyről. A következő országos bajnokságot Debrecenben rendezték, ez a delfin korosztály országos bajnoksága volt, ahol 3 gyermekkel vettünk részt. Mind Cigot Regina, mind Rózsa Rebeka nagyon szép egyéni csúcsokat úszott, és előkelő helyen végzett. Szegedi Simon Zolnának pedig 2 alkalommal a döntő is összejött. A gyermekországos bajnokságon az eddigi legnépesebb csapattal indultunk, 9 versenyzőnk vett részt ezen a versenyen. Közülük mindenki nagyon sokszor erejét meghazudtolóan jól úszott, és nagyon sokan döntöztek is közülük. Döntőt úszott Erős Karolina, Kluiber Hanna Napsugár, Gadányi Hédi, valamint a 4x200-as lány gyorsváltónk és a 4x100 méteres lány vegyesváltónk is. Varga Izabellának és Németh Aliznak is több alkalommal összejött a döntő, sőt nagyon-nagyon értékes 4. és 5. helyeket is szereztek ezen az országos bajnokságon, és Farkas Barnabásnak is sikerült egy szenzációs 50 gyorssal bemutatkoznia élete első országos bajnokságán. De nagyon-nagyon közel volt a döntőhöz Szabó Zsombor, Dömötör Zsejke is, akik sokszor csak 1-1 hellyel csúsztak le erről. És ami még pozitív, hogy Horváth Barnabásnak sikerült elnyernie a legnagyobbat javító úszó címet, ami bár nem ért érmet, de az adott versenyszámban azon a bajnokságon önmagához képest ő tudta a legnagyobbat javulni. Júliusban 4 héten keresztül nyári táborokat tartunk, ami ilyen napközis jellegű tábor, reggel 8-tól délután 4-ig vannak nálunk a gyerkőcök. Ide elsősorban azok a gyerekek jönnek, akik szeretnének megismerkedni az úszással, vagy már valamilyen alapokkal rendelkeznek, de még az úszás tudásukat fejleszteni szeretnék. Nagyon pozitívnak látom azt, hogy évről évre egyre több visszajáró gyermekünk van. Van olyan gyerkőc, aki már a 4. éve táborozik velünk folyamatosan. Emellett szintén az iskola végétől indulnak a nyári intenzív úszótanfolyamjaink, amit ezen a nyáron 3 turnusban rendeztünk. Ezek 2 hetes úszótanfolyamok, amikor hétfőtől péntekig 2 héten keresztül jönnek a gyermekek minden délután egy 45 perces úszás órára, ahol mélyíthetik az úszás tudásukat.